Köszönjük Önöket, ez az Ördögök, a Hydro Fehérvár AV19 jégkorong csapatának klub tévéje. Nézzük, mivel várjuk Önöket mai adásunkba. Jól sikerült az újrakezdés, a válogatott szünetet követően zsinórban 3 győzelemmel tértek vissza a fiúk a bajnokságban. És lerántjuk a leplet a bajusz titkáról, leültünk beszélgetni a sportőrült Tim Campbell-lel. De akkor nézzük, hogy mire ment a fehérvári csapat az első mérkőzésén, azt követően, hogy újra kezdődött a bajnokság a válogatott szünet után. Bécsbe látogattak a fiúk a Vienna Capitalshoz, természetesen sárga mezben a hazai csapat, amely meg is szerezte a vezetést már a 3. percben a mérkőzésen. Maxwell Zimmer érkezett a kapu előtt. Ő talál be Matthew Bradley lövését követően, ott ugyanis elsőre ugye még Háritoa, és a kipattanót sepri vissza a korongba Zimmer. Aztán az első harmadban egy újabb Shepard próbálkozás. Ő kezdte ugye az előző akciónál, ahogy tetszik, a helyzet kialakítását a hazaiak részéről. Itt pedig ő próbált maga betalálni, Roászén azonban ezúttal nem tudott túljárni. Itt pedig már a második harmadban járunk. Petán passza után Kurát próbálkozik nagyon közelről a kapu előtt, de Starkbaum nem engedte, hogy ebből összejön az egyenlítés még a mieink számára. Itt viszont a 35. percben járunk már, és ekkor már az osztrák kapus sem tud semmit tenni. O'Brien lövi el a korongot. És ezzel megvan az egyenlítés tehát a fehérváriak számára. Erdély teszi tovább a korongot, közvetlenül a palánk mellől. O'Brien pedig tüzel, ezzel tehát az utolsó harmadra úgy fordultak a csapatok, hogy egyenlő volt az állás. Itt pedig már 5 perc van csak hátra a mérkőzésből, amikor Petánk csap le egy korongra. És gyakorlatilag ugye emberelőnyös találatot szerez ezzel, de hát ez mindenek nevezhető, csak hagyományos emberelőnyös gólnak nem. A lényeg azonban az, hogy ezzel megvan a vezetés tehát a Fehérvár számára. A mérkőzés végén természetesen nagyon szorongattak a hazaiak, de Olivier Roának megint nagy napja volt, és bizony tudott kellően nagyot spárgázni az, hogy ebből a tumultusból se szülesen osztrák gól. A Fehérvár egy 2-1-re győzött Bécsben. Nézzük, hogy mi történt néhány nappal később Linzben. Ezúttal Fehérmezben a mieink, és megint kis ilyen hátrányba kerülnek már az első harmadban. Passza után Senaman lő középen. Háttal a kapunak próbálta meg visszahúzni és meglepni Roát. De ez ezúttal sem jött össze a számára. Aztán Kurát menne a korongért a sarokban a másik oldalon. Bartal is hozza ki végül onnan. Ő próbálja meg először kapura tenni, aztán így lesz igazán nagy helyzet ebből, mert hogy Magos jött a túloldalon. De átér a kapus. Tironen remekül reagált ebben a helyzetben. Bedobás a fehérvári kapu előtt. Roának kellett tüsténkednie elsőre, és nem tudunk felszabadítani. Megint Roának van dolga, de ezt kiválóan teszi ezúttal is. Chrysler érkezett közvetlenül a kapu előtt. Roá azonban ezúttal is abszolút a helyzet magaslatán. És még mindig az első harmadban járunk. Mihály Ákos korong szerzése, ő tör be a harmadba, rácsap meg a botjára, de érkezik Erdély Csanád még a kapu előtt, és ő próbálja meg a hálóba tuszkolni ezt a pakkot. Végül is nem jár sikerrel. Tironen mamutjában akad el a korong elsőre, aztán meg valahol ott a hónaljában kötött ki. És már ugye jelzett a játékvezető, ezért sem lehetett érvényes ezt követően ez a találat. Ezben a második harmad, Roáról jön ki a korong. Megint a kapu közvetlen közeléből érkezik a próbálkozás. Senaman volt az ezúttal is, aki közvetlen közelről próbálkozott volna, de most sem tudott sikerrel járni. Anzsé Kurát a túloldalon. Aztán ott veszi át a korongot. Megint ő teszi vissza középre. Roá megint jókor, nagyon jó helyen. Szentaman jön megint sokadjára már a mérkőzésen, ott
a kapu mellett, előtt, de ebből sem tudott gólt szerezni. És mindennek köszönhetően a csapatok ezúttal is döntetlen állással fordultak az utolsó játék részre, ami viszont érdemben Linci helyzettel kezdődik, de Roa formájára továbbra sem lehet panasz. Ezúttal csak Brody volt az, aki ki tudott ugrani a koronggal. Roa hátrál és remekül reagál ismét lábbal. Megint az 55. perc. Erdély Csanád megy a korongért. Ő húzná vissza középre, ez nem jött össze a legjobban, de óriási szerencséje van Bartalisnak, mert valahogy a hátvéd lábáról pont elé pattan a korong. Ennek köszönhetően pedig a lehető legjobb ütemben érkezik. Korcsolyával teszi először maga el, aztán a levegőből kell tovább ütnie. Kiválóan reagál, ezzel tehát az utolsó 5 percre megint előnnyel mehettek a fehérváriak. Természetesen továbbra sem volt hiány Linci próbálkozásokból. Itt ott már egészen a kapuvasig eljutott ezzel a lövéssel. És úgy tűnik, hogy jó barátságba került ezzel a kapuval Olivier Roy, hiszen itt az előbb már ugye nem tudott menteni, és megint csak a vas az, amely kisegíti őt és a fehérvári srácokat. Ezúttal Rótüzel, de neki is csak a kapuvasat sikerül eltalálnia, ez pedig azt jelentette, hogy egy újabb értékes idegenbeli győzelemmel gazdagodott a fehérvári csapat. És akkor nézzük az első hazai mérkőzést a válogatott szünetet követően. Ez volt az első alkalom, hogy Olivier Roy megmutathatta ugye az új maszkját a fehérvári közönségnek. Pedig ugye az előző mérkőzés hőse, Bardalis István természetesen ezúttal sem maradhatott ki a csapatból. Jól kezdődik a mérkőzés fehérvári szemszögből. Campbell lövését kell már is Kuszniknak hárítania a Klagenfurt kapujába. Mert ugye a KC látogatott el Székesfehérvárra ezen a találkozón. Aztán egy újabb fehérvári lehetőség, a kapu mögül sikerül kihozni a korongot. Ambrus volt szemfüles, végül is nem jár sikerrel. Szerintem használhatnék nagy bánatára. De a lendülettel ezután sem volt probléma. Kurát megy tovább a koronggal. Még mindig csak a 10. percben járunk a mérkőzésen, amikor csak megszerzi a vezetést. Lézen Fournier-nek köszönhetően a Hydro Fehérvár AV19. Kurát húzza vissza a korongot. Fournier jön komoly tempóval a túloldalon is, tüzelkapásból. Erre már Rosszink sem tudott átérni. Megvan tehát a vezetés első harmad közepén. Nézzük, hogy mi történt a második harmadban. Továbbra is csak fehérvári lehetőségeket tudunk mutatni. Ázse Kurát teszi vissza középre a korongot. Megint Fournier érkezik. Rosszink viszont most kutyát át a lövésének. Továbbra is nyomnak a fehérváriak, ez már a második harmad közepe lesz lassan. Mihály teszi vissza a korongot, és Német érkezik. Remek megoldás, sikerül meglepni a kapust elsőre, aki nem tudta megakadályozni, hogy elmenjen mellette a korong, és így üresen tátongott az általa hátrahagyott kaput, még mint hogyha Gellert is kapott volna a kapuvas tövén a korong. Végül is nem változott az állás, továbbra is 1-0-ra vezettek tehát a hazaiak. Aztán viszont ebből a lövésből már megvan a második fehérvári találat. Hári jön, és cselezik be magát egészen a kapu elé, és köcinti aztán be a korongot a kapus lábai között. Akkor már csak 5 perc van hátra a második harmadból. Fehérvári emberelőny, amelynek a végén ott az újabb találat. Petantüzel Campbell passzát követően. Ezzel tehát már 3-0 az állás a székesfehérváriak javára. Osztrik nem sokat lát belőle. Kurát ugye a lehető legjobb helyen tartózkodott. Ennek is köszönhető az újabbból is. Jöhetett volna a negyedik is még ugye itt ebben a harmadban. Nick Petersennek viszont ezt a megmozdulását nem látták szabálytalannak, a játékvezetők pedig ugye Erdély nem magától veszítette el
a botját, és még mindig a második harmadban próbálnak kihasználni egy elég komoly kavarodást a fehérváriak az utolsó másodpercben. Hiába érkezett már O'Brien lövése, most itt ezúttal visszaért a helyére. Nem elégedettek teljes mértékben tehát a hazai szurkolók, de így is 3-0-ás vezetéssel kezdhette az utolsó harmadot a Fehérvár. Az első valamire való klagenfurti helyzetet látjuk, ugye a mérkőzésen Bukárc lövését azonban Roy maga biztosan hárítja. Aztán Péterzenek most már pozitív módon is sikerül észrevetetnie magát, hiszen ő alakítja ki ezt a lehetőséget a vendégek számára. Először itt ebből a passzból Ticsár nem tud gólt szerezni. Óriási spárgázott ismét. Majd megint Péterzen az előkészítő. Most Ganál jön, de ő sem tud kifogni Roán. Érett a shutout a fehérvári a kapusa számára, hiszen ekkor már egyre közelebb jártunk a mérkőzés végéhez, 10 perc sem volt hátra a találkozóból. Ez viszont már az 58. perc legeleje, legalábbis mire a korong sajnálatos módon csak kiköt a kapuban. Nem jött össze az a fránya kapott gól nélküli mérkőzésről a számára, akinek viszont így is szenzációs mérkőzése volt. 3-1 az állás, és volt még hátra ugye 3 perc a mérkőzésből, úgyhogy természetesen lehetett készülni arra, hogy bármelyik pillanatban lehozzák a kapusokat a klagenfurtiak, és ez természetesen meg is történt. 6-5 ellen Bukárcnak sikerült még kapura tenni ezt a korongot, de ennél többre nem futotta a klagenfurtiak részéről ezen a találkozón. Így még hogyha a shutout nem is jött össze Roának, nagyon magabiztos győzelem ez a fehérváriak számára, akik végig uralták ezt a mérkőzést és 3-1-re győztek. Ennek köszönhetően pedig 20 meccset követően feljöttek az automatikus playoff indulást érő pozícióba a fehérváriak, mi pedig egy kis szünet után tehát Tim Campbell-lel beszélgetünk. Tim Campbell most már jó néhány éve itt játszik Székesfehérváron, ehhez képest elég keveset lehet róla tudni, kifejezetten visszahúzódó játékosként ismerték meg a legtöbben, pedig például, hogyha a sportról kérdezik, kifejezetten szeret beszélni. I think it's very easy to start a conversation wearing this red shirt. Just arriving right now from the World Cup, or how did you get that? No, me and Patan, we're pretty big fans, so we're pretty excited for the game tonight, and it's been a long time, so back home everyone's pretty excited, so we're going to be cheering them on from Hungary tonight. So one can tell that you're pretty much into soccer or football. I don't know which one you prefer, because I know in the States they call it soccer. I'm a soccer guy. Okay. A soccer guy. I mean, sometimes, because we're also big football fans, which American football, so yeah, we stick to soccer. I heard about that as well. You have your own fantasy league here at the team? Yeah, we do. We ever since I've been here, we have Sarzi runs the league. It gets pretty intense, but it's a lot of fun. I mean, I'm kind of out of it this year because I guess I'm not the best GM, but it's a lot of fun. You have been here for a couple of years now. People know you as a player. You are, we can say, a valued member of this squad. But there are a lot of questions that people don't really know about you. I think the one that I hear the most often might be where the moustache came from. So I'd say from my dad. So my dad my whole life has had a mustache. And I'd say probably around 21 I started growing it, and it kind of stuck, and the guys always have a laugh about it, and I get chirped about it quite often, but anything to kind of bring a good mood into the room, I stick with it, and I even got married with it, so I mean, it's working for me. Well, for a hockey player, and even more so for a defenseman, facial hair is very important. I'd say so, yeah. I was sure that you were not going to say anything about social media trends or anything like that about the moustache, because you are not really known for being into social media. No, not at all. I guess you can call me old school. I have no social media, nothing. I have enough going on that I don't really need it, and I feel like I hear people complain about it all the time, so why bring that into my life? I guess you had nothing particular against it, or it's just something that doesn't really fancy you? Yeah, nothing particular. I just feel like I'm a big sports nerd, so when I'm online, I'm looking up sports stats or whatever it is, and
that takes up most of my time anyways. Yeah, because you have already mentioned football, soccer, ice hockey. Yeah. I know there are a couple of guys who like baseball as well here. Anything else for you? No, those are the four main ones. I'm a big baseball fan. That's probably my second favorite sport next to hockey. So yeah, the four main North American sports I'm pretty big into. Yeah, I know as well a couple of other guys fancying baseball as well here at the team. Yep. Yeah, we had a big watch party actually for the Blue Jays. We had, I think, 10 of us watching the playoff game. It didn't end well, but it was a lot of fun. You have a lot of experience now at European clubs. Can you compare a little bit life in these cities and at these clubs? Yeah, it's definitely different. I mean, France and Italy, they have their own style, but I mean, it's pretty obvious. I'm going into my 4th year now and in Hungary, and I've kind of adapted to the culture here and kind of fallen in love with the city. So clearly I love it here and wouldn't want to be anywhere else right now. It's great to see, and it's obvious that you have kind of settled here as well at the moment, but you have been living here in Europe for a while now, and we've already mentioned that you are not really a big fan of social media. How easy it is then to keep in touch with your relatives? Yeah, well, thank God for FaceTime. I mean, I have a pretty big family, so I have 3 sisters, 1 brother, and my 2 sisters have a bunch of little kids running around, so I'm on FaceTime a lot with them, keeping in touch, and yeah, a lot of FaceTiming. We have already mentioned that you have already spent a couple of years here at Székesfehérvár. What do you tell your relatives about the city when they ask you? Well, a lot of them have actually come to visit, so they know for the most part, but I mean, I tell them everything. It just suits me well. My personality is very well. I tell the guys this, I like to lay low in the weeds, and I'm not a very big city kind of guy, so being close to the city in Budapest, but being able to live here is kind of perfect for me. That's what I wanted to say, that I think it's quite obvious for anybody who knows you a little bit that you must not be a metropolis guy. No, definitely not. I mean, which is funny because I'm from one of the biggest cities in the world, Toronto, but the first chance I had to get out of Toronto, I took it. So I moved to Alberta for school, and that's a very small town, and I fell in love with that. And then coming out to Europe, I mean, when you have the choice, I jumped at it. But in spite of all this that you have mentioned, that you do not really like big cities, that you do not really fancy social media and stuff like that, but you do still a lot of social things, and charity seems to be quite important for you. Yeah, I mean, I think that's something that was instilled in me by my parents. I mean, giving back is always super important, whether that's something small or helping out the shelter here, like for the dogs, anything like that. My wife's really good at that stuff too. And you know, during the year, sometimes you get upset or you're down and you complain or anything, and you kind of take a step back and you think, I got it pretty good. So helping those less fortunate is always something I've been pretty fond of. And I think at the start of this season, you had a couple of things to complain about because you had been through a longer injury. How difficult was it for you? Yeah, it was hard. I mean, I'm not used to that. I've been really lucky to stay healthy the last, I'd say, 8 years, and but I think I've learned a lot too from other guys and seeing what they've gone through. And I think honestly, any major injury like I had, half the battle is the mental aspect and staying in it and making sure you're not getting too down, and just make sure you come to the rink every day. And being around the guys saved me, because a lot of guys, you can go and you can just lock yourself in a room and that's it. But if you can stay in it mentally, then it'll be a lot better when you're coming back. It probably must have been also a difficult part of all this, missing the first couple of games in the Champions Hockey League, which were probably the biggest games of this club, of their history. Yeah, you know, and since I've been here for 4 years, I know how much it meant to the club, the fans, us, and that was hard. I mean, because I've had a lot of ups and downs here with the team. So the fact that we had the year we did last year and we qualified for the Champions League, it would have been awesome to play in it. But at the same time, I was able to come back for those last 2 games, and was also like, to look at it from a glass half full, I was also be able to be a part of the first ever win for the Champions League. So
kind of can tip my cap to that. Yeah, you're undefeated in Champions Hockey League, if you want to say it from this way. Which was for the guys and the whole team the most fun part of this adventure at the CHL? Playing against those big teams, which were also quite difficult, or getting those victories against Katowice? That's a tough question. I mean, probably a little bit of both. I mean, going to those two big cities, that's probably a pretty cool experience for a lot of guys. I mean, especially the young guys. Like, I was talking to them and saying, like, you don't get this chance every year, so really just go there and soak it in. And then the win was awesome because we won there in Poland, and then when they came here, it was one of the best atmospheres since I've been here, with all their fans here too. So to be able to win in front of our home fans, that was really special. You have already mentioned the younger guys in the squad. Do you have such a role as well here at the team? Is it something that you take voluntarily? Yeah, I think I do. I mean, you'd have to ask them, but no, I try to go out of my way to kind of help them any way I can. I mean, I'm one of the older guys on the team, so I've kind of been through a lot of stuff, seen a lot of stuff, and I just try to, whether it's one little lesson a day or one little saying, anything, I just try to show them by example and just tell them kind of what's wrong, what's not, and just try to help them enjoy it, because I know as a young guy, sometimes you don't play as much, sometimes you can think about the future too much, and that can really affect you in your headspace. So I just try to make sure they're having fun and doing things the right way. And altogether, the whole Champions League experience, what do you think it brought to the team for this season? Because it was quite a difficult bunch of games to start the season with. Yeah, I mean, you kind of know that going in. You expect that going in. The experience is awesome, but at the same time, you know, our main goal for the year is to win this league. So you have to take it you have to put it into perspective, and you have to know what is expected out of you. And I think that we did a good job at that, and I didn't think that we let it leak into our season and affect us too much, because if you would look at those results and come into the season with your lip dragging, then that would only hurt you more. How do you see now your chances about the main goal that you have mentioned just before? We have already seen a couple of changes on the roster as well. We are deep into this season right now. Yeah, no, it's been a weird year, you know, because there was a couple weeks there where we lost a lot of games, and, you know, it's hard not to get down on yourself, but after every game I'd go home and be like, man, what do we got to do? Like, we're playing good. I'll say that to anyone. We're losing these games, but I actually thought we were playing well. We're a little snake bitten on scoring, but if you look at the forwards we have on this team, I'm not worried about that at all. So now we've won 3 in a row, and I think that's a big compliment to the players in the room, because a lot of teams would have just folded when we lost all those overtime games in a row, but we kind of stuck to the plan and stuck with each other, and that's what we got to do if we want to be successful. Horrors or comedies? Comedy. Rock or pop? Rock. I think it was easy. Hamburger or goulash? Ooh, hamburger. Already tried the Hungarian way of goulash? Yes. So you say it even this way? Yes. Baseball or soccer? Baseball. Walking Dead or Better Call Saul? Ooh, Walking Dead. McKinnon or McDavid? McKinnon. Gretzky or Jordan? Oof, Jordan. Ooh, it's great. We had 2 Canadian guys and both of them saying Jordan. It's quite interesting. Well, that documentary sold me. Thank you very much for Thank you very much. Appreciate it. Az ördögök pedig ezzel már búcsúznak is, találkozunk 2 hét múlva a viszontlátásra.